Hív a jobb élet reménye. Hív egy ismeretlen, aki azt ígéri, hogy az álmok valóra válnak. Aztán kiderül, hogy nem csak az álmokat lehet áruba bocsátani, hanem a hozzájuk tartozó embert is. Emberkereskedelem. A rabszolgasors, amelyet gyakran csak utólag veszünk észre. Bármelyikünkkel megtörténhet. De van remény, és van segítség. Webináriumunk első részében az emberkereskedelemről beszélgetnek vendégeink Boda Eszter, a Nemzetközi Migrációs Szervezet budapesti irodájából, és Vecsei H. Miklós színművész. Körülbelül egy másfél hónappal ezelőtt csöngött a telefonom, Névtelen Utak Alapítvány, és azelőtt egy nappal hallottam róluk először. Tehát azt éreztem, hogy ez nem véletlen, hogy pont engem keresnek. Amikor hallottam róluk, akkor egy olyan társaságban voltam, ahol körülbelül 60 megtermett, meglett férfi volt, egy túra közben, ahol ők erről beszéltek, hogy milyen fontos az alapítványnak a munkája, és kik ezek a főként nők és gyerekek, akiért ők küzdenek. És most itt ülök egy fiatal nővel szemben, és engem nagyon érdekel első körben az, hogy te itt vagy ilyen fiatalon, és közben hogy alakult a te pályád? Hogy lettél a Nemzetközi Migrációs Szervezet munkatársa, és hogy lett a szívügyed ez a téma, amiről ma beszélni fogunk? Én az egyetem után kezdtem el itt dolgozni, és először nem emberkereskedelem volt a fő profil, amin dolgoztam. A Nemzetközi Migrációs Szervezet az ENSZ-nek az egyik szervezete. A világon nagyon sok országban van irodánk, és különböző projekteket hajtunk végre, ami így vagy úgy kapcsolódik a migrációhoz, és ebből az egyik nagy téma az az emberkereskedelem elleni küzdelem. És miután elkezdtem itt dolgozni, pár év után sodródtam a téma felé, mégpedig azért, mert vannak olyan projektjeink, amiben magyar áldozatoknak segítünk abban, hogy külföldről hazatérhessenek a kizsákmányolás után, és az ő reintegrációjukat segítjük itthon, hogy újra tudják kezdeni az életüket az átélt traumák után. És milyen egyetemre jártál? A Corvinus Egyetemre, nemzetközi tanulmányok szakra. És mi volt az első olyan személyes élmény, ami beszippantott ebbe a témába? Hát az első élmény, amikor az első ügyek hozzám kerültek, tehát hogy konkrétan áldozatokkal kezdtem el foglalkozni, és igazából akkor még nem is annyira tudtam erről a témáról sokat, annak ellenére, hogy már itt dolgoztam egy ideje, csak más típusú projekteken, és ahogy elkezdtem az áldozatokkal dolgozni, akkor ástam bele jobban magam egyre inkább a témába, és ma már olyan projekteken is dolgozok, ami nem csak kifejezetten áldozatoknak segít, hanem például ugyanúgy, mint ahogy most beszélgetünk, figyelemfelhívó kampányokat szervezünk, hogy az emberek minél inkább tudjanak a témáról, és hogy tudjanak tenni ellene. És szerinted ennek van elegendő hatásfoka az ilyen beszélgetéseknek és projekteknek? Én azt gondolom, hogy mindenképp, tehát hogyha már csak nem tudom, 1-5-10 ember van, akit elérünk, és mondjuk elgondolkodik a témán, vagy azt mondja, hogy azt gondoltam, hogy ez eddig ilyen nincs is mondjuk itthon Magyarországon, akkor már igen. Esetleg elmesélheted ezt az első személyes élményedet, vagy amikor először találkoztál fiatalon azzal, hogy én éppen egy áldozattal beszélek? Hát ez nem feltétlenül úgy kell elképzelni, mint tehát, hogy a mi szervezetünk nem olyan, tehát én nem vagyok szociális munkás, nálunk ez egy kicsit máshogy szokott működni, tehát mi először inkább ilyen operatív dolgokba segítünk, tehát tényleg a hazautazás, ennek a megszervezése, és utána általában partner szervezeteinkkel közösen segítjük az áldozatokat, mint például a Névtelen Utak Alapítvány, de még más NGO-k is Magyarországon, és én igazából ezt a munkát koordinálom köztük az áldozatok és a szervezetek között. Látom is, és ha végig sétálok itt a Rákóczi úton, akkor tapasztalom is, hogy itt vannak nők vagy koldusok, akik valószínűleg irányítva vannak, vagy csúnya szóval mondva pórázon tartva.
de ennél jobban nem látok bele, mint hogy éjszaka mit látok a kapuajba, vagy a piros lámpánál mi történik. Hogy ez ma Magyarországon, amennyire ezt föl lehet térképezni, hogy néz ki hogy néz ki ma az emberkereskedelem Magyarországon? Ha nagyon egyszerűen akarunk fogalmazni, hogy mi az emberkereskedelem, akkor azt mondanám, hogy személyeknek a kizsákmányolása anyagi haszonszerzés céljából, és az emberkereskedők különböző eszközökkel veszik rá, kényszerítik ezeket az embereket, hogy bizonyos szolgáltatásokat vagy tevékenységeket végezzenek. Ez lehet erőszak, ami elég evidens szokott lenni, és általában ez jut az embereknek először az eszébe, de ennél vannak sokkal kifinomultabb módszerek is, amiket alkalmaznak, ilyen lehet a megtévesztés, becsapás, fenyegetés, tehát egyszerűen csak mondjuk egy hamis állásajánlat, amit feltesznek a netre, és ezzel próbálják bevonni az embereket. Tehát ennek nagyon sokféle eszköze van, hogy hogyan lehet valakit ebbe bevonni, illetve a tevékenység is elég sokrétű, ami kb. Lefedi magát a folyamatot is, az emberkereskedelemnek a folyamatát, ami egy tök komplex dolog. Itt kezdődik mondjuk a toborzással, azzal, hogy az embereket hogyan cserkészik be az emberkereskedők, hogyan veszik rá arra, hogy érintettek legyenek, illetve a tevékenységek között van olyan is, hogy mondjuk az áldozatot egyik pontból a másikba szállítják, ez lehet akár itt Magyarországon belül is, vagy mondjuk külföldre, illetve az, hogy konkrétan eladják őket, vagy átadják egy másik személynek, aki utána később a kizsákmányolást végzi. Van ilyen ma Magyarországon, hogy eladnak egy embert külföldre. Igen. És ez hogy néz ki? Ül ott, hogy alakul ez így? Fogjulejtik és eladják, vagy ebben ő bele? Vagy... Ez, amit most mondtál, ez azért érdekes, mert ez egy tipikus ilyen tévhit, hogy ez csak így történhet, így is történhet, tehát olyan is lehet, hogy valakit elrabolnak, és így mondjuk elkábítják, és már külföldön ébred fel, de azért azt látjuk, hogy ez a ritkább, és mondom inkább ezek a kifinomultabb eszközök, tehát megkörnyékezik őket, akár interneten keresztül, akár személyesen, felajánlanak mondjuk egy állást, azt mondják, hogy gyere ki, tök jó lesz, fizetjük az utadat, fizetjük a szállásodat, tök sok pénzt fogsz keresni, nem is kell olyan sokat dolgoznod, még nyelvtudás se kell hozzá, és akkor az emberek ebbe belemennek. És nem azért, mert mondjuk hülyék, vagy azért, mert megérdemlik, hanem azért, mert mondjuk olyan kiszolgáltatott helyzetben vannak, amikor egyszerűen ezeket látják az egyetlen lehetőségnek, hogy mondjuk jobb életkörülményeket teremtsenek maguknak. És akkor hogy kutatják föl ezeket az embereket? Hogy lehet nekik segíteni? Hogy lehet visszafordítani ezt a folyamatot? Ez lehet többféleképpen, tehát hogy van olyan eset mondjuk, ahol konkrétan ki kell menekíteni egy áldozatot, akár a rendőrség, és akkor a rendőrségen keresztül, vagy pedig vannak olyan számok, amiket fel lehet hívni az áldozatoknak anonim módon, és akkor ott is tudnak segítséget kérni, illetve vannak olyan szervezetek, akik akár az utcán is jelen vannak, és akkor az áldozatok tudják, hogy hozzájuk oda lehet menni. Hát az áldozatok tudják magukról, hogy áldozatok? Nem mindig. Tehát, hogy ez nagyon gyakori, és ezért is van ekkora látencia, vagyis az, hogy tudjuk, hogy nagyon sok embert érint, de még sincsenek róla pontos adatok, és nagyon nehéz megmondani, hogy pontosan ez mennyi embert is jelent, illetve nehéz nyomozni is, illetve üldözni a bűnözőket, mert nagyon sok áldozat vagy egyrészt nem tudja, hogy áldozat, mert mondjuk egész életében hasonló körülmények között nőtt fel, vagy nem tapasztalt meg soha semmi mást, és ezért nem tudja magáról, hogy áldozat, vagy pedig az is előfordulhat, hogy félnek, mert mondjuk fenyegetve vannak, zsarolva vannak az emberkereskedők által, akár azzal, hogy mondjuk fizikailag fogják őket bántani, de nagyon sokszor az is előfordul, hogy mondjuk valamilyen szerettükkel, általában a gyerekeikkel zsarolják őket. Tehát emiatt félnek, illetve a másik fontos tényező még a szégyen. Tehát, hogy nagyon sok áldozatban benne van ez a szégyenérzet, hogy ez az én hibám, én voltam a hülye, főleg mondjuk esetleg férfi áldozatoknál,
mikor megalázták őket, tehát hogy ez egy nagyon fontos faktor, és ebben a társadalom sem mindig túl megértő, tehát ez az áldozathibáztatás is eléggé jelen van. Ha a külföldi dolgokról beszélünk, akkor szerintem az emberek azt érzik, hogy az semmit nem tudnak tenni. Most Svájcban ott van egy prostituált, Nógrád megyéből, ez egész mert Nógrád megy és annyira messze innen az Erzsébet körútról, hogy azt hiszem, hogy nem lesz és nem is lehet hozzá közöm. Nyilván ez téves. De mik azok, amikkel szinte minden városlakó mint nap találkozik, csak nem veszi észre, hogy ez esetleg emberkereskedelem. Az, amit az előbb mondtál például, hogy koldusok vannak az utcán, és úgy látod, hogy őket irányítják, ez szintén az emberkereskedelemnek az egyik fajtája, szakszóval úgy hívják, hogy kényszerkoldultatás. Itt is nagyon nagy a látencia, tehát nagyon nehéz megállapítani azt, hogy az adott koldus most ő tényleg magának próbál meg egy kis pénzt szerezni, vagy pedig ezt a pénzt utána mondjuk egy maffia hálózat, vagy az emberkereskedők elveszik utána tőle. És hogy mit lehet tenni ez ellen? Nagyon nehéz, ezt nem tagadom, meg azt is érzem, hogy mondjuk egy átlagembernek tényleg azt se tudja, hogy hova kapjon ez ügyben, még akkor is, hogyha mondjuk segíteni szeretne, de azért vannak lehetőségek, tehát lehet mondjuk önkénteskedni olyan szervezeteknél, akik emberkereskedelem ellen próbálnak küzdeni, lehet nyilván anyagilag is támogatni ezeket a szervezeteket, meg szerintem az is nagyon fontos, hogy tényleg, hogy tájékozódjanak az emberek, legyenek tisztában azzal, hogy mi ez, itthon is van, és hogy figyeljék a saját környezetüket is. És a prostitúciónál ott lehet sejteni, hogy körül hány százalékban van szó emberkereskedelemről? Ezt így biztos nem fogok tudni számot mondani, mint ahogy az előbb is mondtam, nagyon nehéz megsatszolni, ilyen durva becslések vannak csak arra vonatkozólag, hogy mondjuk számszerűleg ez mit jelent. Pár éve volt egy online kutatásunk, és abban szakemberek becslése alapján mondjuk a szexuális célú kizsákmányolás Magyarországon az áldozatok számát tekintve állandóan olyan 5 és 20 ezer között van, ami látszik ebből is, hogy ilyen tényleg nagyon durva becslés, mert annyira nincsenek erről statisztikák. És milyen arányban kapják el ezeket az emberkereskedőket és bűnözőket? Hát sajnos azt kell, hogy mondjam, hogy nagyon kevés emberkereskedőt kapnak el arányaiban nézve. Erre sincs nyilvánvalóan pontos statisztika, mert azt se tudjuk pontosan, hogy mennyi emberkereskedő van. Ugye ezek általában bűnszervezetek, tehát ugye egy nagyobb hálózatnak a tagjai, az is előfordul, hogy mondjuk nem csak emberkereskedelemmel foglalkoznak, hanem még egyéb bűncselekmények, mondjuk droggal kapcsolatos dolgok, egyéb bűncselekmények elkövetése, és az is előfordul, hogy még az áldozatokat is ráveszik bűncselekmények elkövetésére, akár csak úgy magában is, vagy akár még pluszban mondjuk egy szexuális célú kizsákmányolás mellé, mondjuk azt is elvárják az áldozattól, hogy mondjuk ilyen piti lopásokat hajtson végre, vagy tényleg droggal kapcsolatos bűncselekményeket. És ez egy nagyon nehezen bizonyítható dolog. Azért is már sok áldozat mondjuk nem tesz feljelentés azokból a dolgokból, amikről előbb beszéltünk, azokból kifolyólag, illetve nyilván sokrétű bizonyíték kell ellenük, és ez egy nehezen üldözhető bűncselekményfajta. Mert azt gondolná az ember, hogy mintha lekövethetők lennének. Tehát látok egy koldust, aki valószínűleg ebben szenved, és követem, ameddig lehet. És én láttam már olyat a Blaha Lujza téren, hogy egy koldustól így elvették a poharát, megnézték, hogy mennyi pénz van benne, beszórta a saját zsebébe a pacák, és visszaadta az üres poharat. Hát ugye az mindig kell ehhez a dologhoz, hogy ez valóban büntethető legyen, hogy az áldozat is azt mondja, hogy vele ez tényleg megtörtént. Ugye el tudom képzelni, hogy az áldozat, meg kvázi a fogvatartója, vagy a emberkereskedője, vagy nem tudom, hogy mondjam ezt, között kialakul valami érzelmi viszony. Van ilyen, hogy ilyen mesélsz erről? Igen. Ez nagyon gyakran előfordul.
mindegyik típusúnál, de főleg a szexuális célú kizsákmányolásnál, de például amiről még nem beszéltünk, az a csicskáztatás. Ez gyakorlatilag úgy kell elképzelni, hogy általában ház körüli munkák, vagy tanyákon végezhető munkákra egyszerűen oda költöztetnek mondjuk akár idősebb embereket, és azt mondják, hogy akkor mostantól velünk fogsz élni, mi adunk neked enni, neked cserébe ezeket a munkákat kell elvégezned, amiért aztán ugye nem kap nyilván fizetséget, és mondjuk akár erőszakot is alkalmaznak vele szemben egy idő után, bezárva tartják, akár még a nyugdíját is elveszik, vagy hogyha mondjuk kijár dolgozni, akkor még azt a pénzt is elveszik, tehát hogy ez is egy nagyon súlyos formája az emberkereskedelemnek. És ez szakszó, vagy csicskáztatás, ez a szakszó? Igen. De érdekes. Igen. Tehát ezt újságcikkekben is mostanában egyre több cikk jelenik meg ezzel a témával kapcsolatban, ott is így lehet olvasni. Igen, szokott lenni ilyen hír, hogy egy házaspár fogva tartott egy idősebb hölgyet, és akkor ő volt igen. az ilyen fekete komorna. Igen, és visszatérve, amit kérdeztél az érzelmi kapcsolatra, hogy igen, kialakult. Tehát, hogy mondjuk, amit az előbb mondtam, hogy amikor azt hazudják az emberkereskedők mondjuk a nőknek, hogy szerelmes belé, és mondjuk akár tényleg még élettársi kapcsolatban is vannak, nagyon gyakran előfordul, hogy még közös gyermekük is születik, akkor ez egy borzasztóan komplex kapcsolat. Tehát, hogy ez nem egy annyira egyszerű dolog, hogy hát, hogyha bántották őt, akkor miért nem hagyja ott, miért nem megy el, miért nem lép ki ebből, ez nem ilyen egyszerű. Tehát, hogy nagyon sok ember ezt gondolja, és itt is nyilván bejön az áldozathibáztatás, de hogy nem olyan egyszerű kilépni ebből a kapcsolatból, hogyha mondjuk nincs hova menned, nincs pénzed, akár van egy közös gyermeketek is, vagy egy saját gyerek, akivel mondjuk zsarolnak, tehát, hogy ez egy ilyen nagyon nehéz dolog, és az elkövető meg az áldozat között egy ilyen Stockholm-szindróma-szerű dolog is ki tud alakulni, amikor egyszerűen érzelmi kapcsolat van a kettejük között, és az áldozat inkább marad egy biztos, de rossz helyzetben, mint egy bizonytalan, akár jobb helyzetben, amit esetleg fel se tud mérni, vagy nem is ismer, nem látott soha. És ez családon belül is jellemző lehet az emberkereskedelem? Igen, abszolút. Az a tapasztalat itt Magyarországon is, hogy sokszor előfordul, hogy családtagok az emberkereskedők, és mondjuk ők eladják akár a gyereküket, vagy a hozzátartozóikat. És arról van valami letérképezés, hogy Kelet vagy Nyugat-Magyarországon súlyosabb a helyzet, vagy Budapesten? Vannak érintettebb megyék, de egyébként így az egész országban megtalálható a jelenség, de vannak olyan érintett megyék, ahol mondjuk a kiszolgáltatottság az áldozatoknak nagyobb. Itt gondolok mondjuk a mély szegénységre, itt nyilván előjönnek olyan megyék, mint Borsod, Szabolcs, akár Nógrád, Heves vagy Baranya, tehát azok a mondjuk zsákfaluk, települések, ahol nagyon magas az aránya a mély szegénységben élőknek. Ők sokkal jobban ki vannak téve ennek a jelenségnek. Emberkereskedelem témában mi a 3 leginkább jelenlevő probléma ma Magyarországon? A fajtákra gondolsz? Igen. Tehát a szexuális célú kizsákmányolás, amiről már beszéltünk ez többször is. tulajdonképpen a prostitúció leginkább, nem? Ez leginkább a kényszerített prostitúció. Igen, a kényszermunka, tehát a munkacélú kizsákmányolás, és itt szóba jön a csicskáztatás, amiről az előbb beszéltünk, illetve ennek vannak nyilván enyhébb fajtái is, tehát hogy az is kizsákmányolás, és az is emberkereskedelem, ha valakit nem olyan munkakörülmények között dolgoztatnak, amiben mondjuk megegyeztek, amiről szól a szerződés, ha egyáltalán van munkaszerződés, tehát hogy ezek is ide tartoznak, ezek nyilván enyhébb, van egy spektrum, és akkor mondjuk az egyik felén van tényleg a rabszolga sorba tartás, a másikban meg az, amikor mondjuk nem kapsz annyi fizetést, mint amennyi meg lett ígérve. Sajnos előfordul az, hogy az emberek erre azt mondják, hogy hát ez mindenkivel előfordul, hát ez van. De hogy ettől még ez ugyanolyan nagy probléma. És milyen büntetést kap tehát mondjuk egy ember, akit azon kapnak, hogy lányokat futtat, és bebizonyítják, hogy ez kényszerített prostitúció volt, akkor milyen büntetéstételek vannak? Itt attól függően, hogy mit sikerül
rábizonyítani az emberkereskedőre, hogy ez mondjuk csak egy kerítés, vagy konkrétan azt, hogy mondjuk emberkereskedelem, akkor nyilván egy súlyosabb, hosszabb büntetést lehet kapni. Tehát mindig az lenne a cél, hogy emberkereskedelemért legyen elítélve az adott bűnöző, nem mondjuk pedig kerítésért vagy futtatásért. És most, hogyha valaki nézi ezt a műsort, akkor tulajdonképpen abban azt a tudást adhattuk neki, hogy abban megerősíthettük, hogy az emberkereskedelem, mint probléma Magyarországon igenis jelen van, itt van körülöttünk, és hogy elmehet önkéntes melózni valahova, hogyha van ideje. De mi az, ami szerinted ebben a témában fel kell, hogy tüzelje az embereket? Mi az, amitől ők megkapják azt, hogy ez egyáltalán velünk megtörténhet? Tehát egy értelmiségi budapesti emberre megtörténhet az hogy emberkereskedelemmel hirtelen kapcsolatba kerül? Megtörténhet, tehát hogy minden megtörténhet, de azért azt lehet látni, hogy vannak azok a kiszolgáltatott csoportok, akik sokkal jobban ki vannak ennek téve. Itt említettük már a mély szegénységet, a gyerekek nagyon veszélyeztetettek, főleg akik állami gondozásban nőnek fel, vagy valamilyen bántalmazás előtörténetük van. Ezek olyan tényezők, amik mind jobban kitesznek valakit. Mert az állami gondozottakkal mi történik, hogy 18 évesen kikerülnek a rendszerből, és valaki fölmarja őket? Nem is kell 18 évet elérni, tehát hogy ez simán megtörténhet úgy, hogy még csak mondjuk 14, 5, 6, 7 éves, és még ott kéne lennie a nevelő otthonban, de onnan csábítják el az emberkereskedők. Ez egy abszolút jelenlő probléma, abszolút, hogy áruházak. Abszolút. Tehát, hogy a Európai Uniós statisztikák szerint is a magyar áldozatok, azonosított áldozatok több mint fele az gyerek. És globálisan is minden harmadik áldozat gyerek. Tehát, hogy ez egy nagyon komoly probléma a gyerekeknél. Magyarországon kb. 20 000 gyerek él állami gondozásban, tehát akkor el tudjuk képzelni kb., hogy így itt van egy nagy csoport, ami ennyire veszélyeztetett. Brutális számok. Igen. És hogy zajlhat egy ilyen? Hogy oda mennek a kerítéshez, és... Hát ennek többféle lehetősége is van, ugye most itt van, nem tudom, Facebook, social media, azon keresztül is baromi könnyen valakit be lehet csapni, meg be lehet hálózni, ez történhet akár személyesen is, tényleg vannak olyan emberkereskedők, akik kifejezetten ezekre a gyerekotthonokra vannak specializálódva, oda járnak, sulihoz, ott vannak a környéken, és tényleg ezeknek a gyerekeknek sokszor elég egy-két jó szó, vagy egy dicséret, vagy egy kis ajándék, és tényleg gondolkodás nélkül belemennek ilyesmikbe, mert azt gondolják, hogy őket most figyelmet kapnak, ami nagyon hiányzik nekik, meg szeretetet. És az, hogy te ennek a munkának főleg az operatív részét látod el, amikor találkozol ezekkel a történetekkel, nincs néha az az érzésed, hogy most neked kéne kimenni a terepre, ott kéne legyél, és foggal körömmel harcolni ezek ellen a dolgok ellen? De sokszor meg ezt igazából meg is tesszük, nyilván a mi saját eszközeinkkel, tehát hogy attól függetlenül, hogy operatív, meg logisztikai részeket bonyolítunk, főleg azért mi is sokszor napi kapcsolatban vagyunk az áldozatokkal, és próbálunk rajtuk segíteni, ahogy csak lehet, de néha mondjuk nagyon fel tud dühíteni, amikor azt érzem, hogy nem tudok eleget segíteni, vagy nem megy valamiért, mert néha ez sem megy, tehát hogy nem lehet sajnos mindenkin se segíteni, mert annyira traumatizált lehet már valaki, amihez nagyon hosszú folyamat kell, hogy mondjuk rehabilitálódni tudjon, szóval néha azért szoktam dühös lenni, igen. És az, hogy tulajdonképpen akkor a te munkád, vagy a ti munkátok az végtelen, sosincs vége szinte, vagy úgy tűnik, hogy sosincs vége, akkor milyen érzés így egy nap végén letenni a munkát? Amikor tudod, hogy ezt tulajdonképpen nem lehet letenni, csak kis szünetet tartani. Hogy tudsz ettől érzelmileg függetlenedni? Szerintem nekem ez elég jól megy. Nyilván ez személyiségfüggő is, meg adottság is lehet, de hogy nekem mindig az lebeg a szemem előtt, hogy muszáj határokat szabni, hogy tudjak segíteni. Tehát, hogy nyilván vannak olyan esetek, amik jobban megérintenek,
megdöbbentenek, és mondjuk vannak olyan áldozatok, akikhez jobban kötődök, de muszáj valamilyen határt húzni, hogy a segítség az hatékony legyen. Én az eddig életem során az embercsempészetről nagyon-nagyon ritkán hallottam, főleg akciófilmekben. De most ugyancsak a mostani migrációs témakörben rendszeresen olvasni hírekben, hogy embercsempészet történik itt. Mi az emberkereskedelem és az embercsempészetnek a kapcsolata? Igen, ezt gyakran össze szokták keverni, akár még a médiában is, és ezt tök fontosnak tartom letisztázni, meg elkülöníteni a kettőt, ha bár van némi összefüggés a kettő között, de ez két jól elkülöníthető bűncselekmény típus, nyilván mind a kettő illegális, de van egy-két olyan pont, ahol ez a kettő elválik egymástól. Az embercsempészet az a klasszikus értelmében az gyakorlatilag egy szolgáltatás, amit egy személy megrendel, úgymond, és az a cél, hogy egyik országból átjusson a másik országba a határon keresztül illegálisan, és hogyha ennek így gyakorlatilag véget is kéne érnie. Tehát, hogyha ez megtörtént, akkor kifizeti az embercsempészt, és megy mindenki a maga útjára. Az emberkereskedelemnél a cél az mindig a kizsákmányolás, tehát itt nincs egy beleegyezés az áldozat részéről, még akkor is, hogyha mondjuk ő vállalta el azt az adott munkát, vagy tudja, hogy milyen munkát kell végeznie, a kizsákmányolásba soha nem tud beleegyezni, és ezért irreleváns is, hogy beleegyezette vagy nem, mert alkalmazták ellene a kényszerítést, a fenyegetést, a megtévesztést, a becsapást, amikről már korábban beszéltünk. A másik nagy különbség még, hogy az emberkereskedelem az országon belül is megtörténhet, tehát itt Magyarországon belül is, de lehet külföldre is, viszont az embercsempészet az mindig nemzetközi, tehát ott egy ország határátlépésről van szó, az országon belül nem tud megtörténni, illetve időben is van különbség, tehát az emberkereskedelem, a kizsákmányolás az egy hosszabb folyamat, az embercsempészet az általában egy rövidebb dolog, még át nem jut egy másik országba. És az elején említettem, hogy van azért összefüggés a kettő között. Azért az elő szokott fordulni, hogy mondjuk egy embercsempészéssel indul, tehát hogy az adott ember fizet az embercsempésznek, de ez később átfordul egy kizsákmányolásba, hiszen az az adott ember már eleve kiszolgáltatott helyzetben van. És az áldozatok, hogyha eljutnak addig, hogy segítségért folyamodjanak, akkor egyrészt kihez tudnak fordulni, milyen típusú helyzetekben kihez, és mi ennek a szabadulásnak, ennek az emberi gyógyulásnak az útja? Nyilván van a mikrokörnyezetük, akihez fordulhatnak, barátok, család, akár gyerekek esetében nevelők vagy tanárok. Azért azt látjuk, hogy aki mondjuk áldozattá válik, vagy nagyon közel van hozzá, ezek a társas kapcsolatok sokszor hiányoznak, tehát hogy mondjuk a szülők hiánya, mondjuk hogyha a nevelőintézetben nő fel, vagy akár nincs meg a bizalom, tehát hogyha ez nincs, akkor vannak olyan szervezetek is, akihez lehet fordulni. Mindenképpen meg akarom említeni a rendőrséget, hiszen itt egy bűncselekményről beszélünk, ők a bűnüldöző szerv, tehát hogy hozzájuk minden esetben lehet fordulni segítségért, és segítenek is, tehát hogy ők nagyon sokat foglalkoznak ezzel a bűncselekménnyel, illetve vannak olyan telefonszámok is, amiket fel lehet hívni ingyenesen, névtelenül, és ott tanácsot is lehet kérni, illetve konkrétan tudnak segíteni mondjuk menekítésben is, ilyen az Országos Kríziskezelő és Információs Telefonközpont, röviden OKIT, őket meg lehet találni a neten is. Gyerekek esetében én szoktam ajánlani a Kék Vonalat is, ami nem csak emberkereskedelemre van specializálódva, de hogy ott is tudnak ezzel a problémával foglalkozni. Tehát ezek azok a számok, amiket lehet hívni, és nyilván lehet fordulni még szervezetekhez is, mint például a Névtelen Utak Alapítvány, vagy a Baptista Szeretett Szolgálat, Lehetőségcsaládoknak 2005 Alapítvány, ezek mind olyan szervezetek, akik áldozatokkal foglalkoznak. És akkor vegyünk léci két gyakorlati példát, hogy mondjuk van egy prostituált, aki kényszerprostitúció áldozata, és mondjuk van egy koldus, aki kényszerkoldultatás áldozata. Mondjuk nekik mi lehet
konkrét útjuk? Tehát megkeresnek egy szervezetet, és mi történik velük ilyenkor? Hát az elsődleges dolog az nyilván az, hogy biztonságba kerüljenek, meg egy biztonságos környezetbe, tehát valamilyen olyan védett házba, vagy védett körülménybe, ahol olyan szakemberek dolgoznak, szociális munkások, pszichológusok, akik tudják nyújtani ezt a biztonságot adó környezetet és támogatást, és akkor ott indulhat majd el egy rehabilitáció, ami egy nagyon hosszú, meg rögös folyamat, de hogyha megvan hozzá megfelelő segítség, és az áldozat is szeretné és együttműködő, akkor nagyon sok mindent el lehet érni együtt a gyógyulás útján. És van arra lehetőség, hogy az áldozat elvigye a gyerekét? Vagy? Igen, abszolút. Tehát, hogyha gyerek is van a képben, akkor ezeknél a szervezeteknél a gyerekeket is beszokták fogadni. Tehát van arra kapacitás, hogy ott ellássák őket, rálépjenek a gyógyulás útjára, és tulajdonképpen gondos kezek között tud lenni valaki, szimplán csak fel kell ismerni azt a helyzetet, hogy neki lépnie kell. Nyilván itt is vannak mondjuk visszaesések, tehát hogy általában, hogyha mondjuk egy áldozat kilép a kizsákmányolásból, azt azért nem szokták szeretni az emberkereskedők, tehát hogy egyrészt azért, mert nekik az pénzkiesés, tehát az embereknek nagyon drágák, tehát hogy ők hozzák a pénzt, illetve nyilván azt se szeretnék, hogy mondjuk feljelentsék őket, vagy a rendőrséghez menjenek, ezért az elő szokott fordulni, hogy őket üldözik továbbra is, vagy követik, vagy fenyegetik, úgyhogy ezért nagyon nehéz ez a rehabilitáció is sokszor, és nyilván amikor már túl vannak az áldozatok az első traumatikus traumák feldolgozásán, akkor az lenne a cél, hogy hosszú távon vissza tudjanak illeszkedni a társadalomba, amihez nyilván kell egy megfelelő lakhatás, illetve mondjuk munka is. Van valami olyan mondatod, vagy olyan gondolatod, amivel érdemes útnak kereszteni a nézőket, és engem egyúttal? Amit szerintem elmondanék, az, hogy és ez lehet, hogy inkább az áldozatoknak címezve, hogy mindig van segítség, és hogy merjenek segítséget kérni. Az embereknek, meg a nézőknek talán inkább azt, hogy olvassanak erről a témáról, beszélgessenek, nézzenek ennek utána, ha tényleg ég bennük a tettvágy, akkor keressék meg azokat a lehetőségeket, amikről például beszéltünk is, és hogy tegyenek ellene. Nagyon szépen köszönöm, hogy válaszoltál a kérdésekre, és sok sikert a munkád során. Köszi. Köszönjük a figyelmet! Ez volt a Rabságból szabadságba című webináriumunk első része. Várjuk az elhangzottakkal kapcsolatos kérdéseiket az alapítványunk e-mail címére. És találkozzunk egy hónap múlva a következő részben.